like the car dealer. My whole squad's in here walking around the party, a cross between a zombie apocalypse and Bobby the Rain Heenan, which is probably the same reason I wrestle with mania shades and this bitch I'm posse up. Consider it to cost me a costly mistake if they sleeping on me. The hoes better get insomnia, ADHD, hydroxy cut, past the Kavasi. In AA with an AK melee, finna set it like a play date, better vacate, retreat like a vacate Mayday. This beat is cray cray, Ray J, H-A, laughing all the way to the bank. I spray flames, they cannot tame or placate the monster. You get in my way, I'ma feed you to the monster. I'm normal during the day, but at night turn to a monster. When the moon shines like ice road truckers, I look like a villain out of those blockbusters. Got to the fire, spit a monster. Blood on the dance floor, Louis V carpet. Fire, got to the fire. Told him nick the balls, had him just appalled. Did so many things that pissed him off, it's impossible to list them all. And in the midst of all this, I'm in a mental hospital with a crystal ball, trying to see what I still be like this tomorrow. Whisper dog voices whisper, my fist is ball back up against the wall, pencil drawn. This is just a song to go ballistic on. You just pulled a pistol on the guy with a missile launcher. I'm just a Loch Ness, the mythological, quick to tell a bitch go off like a fifth of vodka. When you twist the top of the bottle, I'm a monster. You get in my way, I'ma feed you to the monster. I'm normal during the day, but at night turn to a monster. When the moon shines like ice road truckers, I look like a villain out of those blockbusters. Got to the fire, spit a monster. Blood on the dance floor, Louis V carpet. Fire, got to the fire. Monster. Blood on the dance floor, Louis V. If you never gave a damn, raise your hand, cause I'm about to set trip. Vacation plans, I'm on point like my index is. So all you will ever get is the motherfucking finger. Prostate exam. How can I have all these fans that perspire like a liar's pants? I'm on fire and I got no plans to retire, and I'm still the man you admire. These chicks are spazzing out, I only get more handsome and flyer. I got them passing out like what you do when you hand someone flyers. And what goes around comes around just like the blades on the chainsaw. Cause I caught the flag, but my dollar stacked right off the bat like a baseball. Like kidding, bitch, I got them racks with so much ease that they call me Diddy. Cause I make bands and I call getting cheese a cakewalk. Yeah, bitch, I'm a player, I'm too motherfucking stingy for share. Won't even lend you an ear, ain't even pretending to care. But I tell a bitch I'm area of Shabaria, face on my genital area. The original Richard Ramirez, Christian Rivera. Cause my lyrics never sit well, so they wanna give me the chair. Like a paraplegic and it's scary, call it Harry Carry. Cause every time I'm digging Harry Carry, I'm marry a motherfucking dictionary on. I'm swearing up and down, they can spit the shit's hilarious. It's time to put these bitches in the obituary column. We wouldn't see eye to eye with a staring problem. Get the shaft like a staring column. Trigger happy, pack heat, but it's black ink. Evil half of the bad meats. Evil that means take a back seat, take it back to fat beats with a maxi single. Look at my rap sheet. What attracts these people is my gangster bitch like Apache with a catchy jiggle. I stack chips, you better got a half eaten Cheeto. Filling with the venom and eliminate him. Other words, I'm intimate him. I don't wanna hurt him, but I did him in a fit of rage. I'm murdering again. Nobody will evade him. Feeling kill him and dumping the fucking bodies in a lake, obliterating everything is iterator. Renegade him, hit him, make anybody who want it with the pin and frame it. Don't nobody want it, but they're gonna get it anyway. Cause I'm beginning to feel like I'm mentally ill. I'm until a killer be killed. I'm a killer, be the vanilla gorilla. You're bringing a killer within me out of me. You don't wanna be the enemy of the demon who in me. Or being the receiving enemy. What stupidity it'd be. Every bit of me's the epitome of a spitter when I'm in the vicinity. Motherfucker, you better duck or you finna be dead the minute you run into me. 100% of you is a fifth of a percent of me. I'm about to fucking finish you, bitch. I'm available. You wanna battle? I'm available. I'm blowing up like an inflatable. I'm undebatable. I'm unavoidable. I'm unevadable. I'm on the toilet bowl. I got a trailer full of money and I'm paid for. I'm not afraid to pull them. Man, stop. Look what I'm planning.
Today's a good day, never know when the next one will show, it'll show. So I'ma sing my soul. Today's a good day, never know when the next one will show, it'll show. So I'ma sing my soul, yeah. So I'ma sing my soul. I'm alright. Won't you say you depend on the weather? My sunshine is a buzz in the light. I'll be singing out. I know it's hard to believe me. It's a good day. I'm alright. I think that I'm alright. It's a good day. How can I be homophobic? My bitch is gay. Hit man in a top try, see a man topless, even a stick is gay. Hugging my brothers and say that I love them, but I don't swing that way. The man them celebrate Eid, the trap still running on Christmas Day. Somebody told Doja Cat that I'm trying to indulge in that. In my great tracksuit, see the bulge in that. See the motion clap when you're throwing it back. These females planning on doing me wrong, so I'm grabbing a dome at the Trojan pack. Post the location after we're gone, can't slip and let them know where we're at. I don't know about you, but I value my life. Cause imagine I die, and I ain't made 100 M's yet. There's so much things I ain't done yet, like fucking a flight attendant. I don't party, but I heard Cardi there, so fuck it, I might attend it. Gotta kick back sometimes and wonder how life would have been if I never did take them risks and would have I prospered. Floating and I won't go under. Been out of town for a month. Absence made the love grow fonder. UK rapper, UK drill, gotta mention my name if you talk about the genre. Alright. How can I be homophobic? My bitch is gay. Hit man in a top try, see a man topless, even a stick is gay. Hugging my brothers and say that I love them, but I don't swing that way. The man them celebrate Eid, the trap still running on Christmas Day. How can I be homophobic? My bitch is gay. Hit man in a top try, see a man topless, even a stick is gay. Hugging my brothers and say that I love them, but I don't swing that way. The man them celebrate Eid, the trap still running on Christmas Day. I am not a man. I am a god. Jézusom, mekkora timing, most hívott be a játék konkrétan, mi a fasz? Azt figyeljétek, az a timing, hopp, és ott a lobby, az kemény. Szavasz Oven, szia Flekikém, szavasz Peki, és Csőhegs. Jó reggelt mindenkinek, skacok, puszi nektek. Ja, megint kicsit megcsúsztam. Túlaludtam magam, amúgy. Nem tudom, hogy csináltam. Nem sikerült felkelni 10-kor. Nem elég a 8 óra alvás nekem, baszki, nekem több kell. Ahogy felkeltem ilyen fél körül. És az a baj, hogy csináltam magamnak a reggelit. Azt nem tudtam enni, de mondom, muszáj egyek valamit, mert streamelek, mert stream közben meg kurva éhes szoktam lenni, úgyhogy meg kellett kajáljak. És utána tudtam csak fellőni. Szia Inno, szia Rebekám, szia Fefe, csőskacok, puszi nektek, szép reggelt mindenkinek. What? Erre tolunk egy mute-ot. Remélem mindenkivel minden tuti amúgy így csütörtök reggel. Baszki, nagyon gyorsan megy ez a hét amúgy. Így, hogy 2 stream van egy nap, meg edzek, ez így repülnek a napok amúgy, mint az állat. Nagyon durva. Így nagyon pörög a dolog. Senna. Na, játszunk egy Diana-t, de most már nem annyira erős amúgy az új Sunfire. És hát erős csak tankokra, full tankokra, nem félig tankokra. Csak nem tudom. Maradunk a Lee-nél szerintem, vagy... Jó lesz a Lee. Játszunk egy Lee-t. Van a szülnapod? Így nokám, boldog születésnapod, barátom.
Boldog születésnapot, kis barát. Tortád nem lesz? Ne viccelj már, hogyan lenne tortád? Várjál. Intézzük neked. Hol van a torta? Nézd csak! Ez van. Kaptál egy ilyen sisakat is a fejedre. Velem minden tudti, minden oké, és aha, minden faszal. Tegnap se adta ki annyira kaszi, mert akarok egy nagyot nyerni, faszki van. Nem tudom cash-outolni rendesen. Vagy lehet dianázni kellett volna ide. Na mindegy. Jó lesz, Eli. Szevasz, Pitém! Szia, Pite! Itt vagyok. Hát ragyogsz is amúgy, Pite, mondjuk te mindig, az a helyzet. Te mindig. Te mindig, barátom. Mindig minden ragyog a Pite fejű. Valamit akartam, de már elfelejtettem. Mindegy, rakok zenét. Hát ez már régi. Time? My dad's gone crazy. Ez lesz a miénk, chat. Szevasz, Tobikám, szia. Aj, Krokikám. Szia, barát. Add a csókot. Neked, Tobi? Puh. Veszélyes. Maradjunk annyiba, hogy veszélyes. Meg az is, hogy mennyire ki vagyok gyúrva. Nem tudom, kell, mit buildeljek. Ezen gondolkozom most. És akartam mondani, chat, hogy Pite egy csoda. Nem tudom, hogy tudjátok-e, de Pite egy csoda. Baba testű, azt mondja. Az kemény. Kis 85 kilós baba. Lol. Jó, ki vagy ma baszva. Köszi, barát. Kösz, Szatyi. Szevasz, Netto, reggel neked is. Ma megint nem olyan jók a fények. Valamikor nagyon eltalálom a fényeket, valamikor meg annyira nem. Nem tudom. Hát nem. Uvu. Az bizony szomda. Csumi szomdám. Brrr. De azt mondja, Tobi, Trinyómat nem is mutattam, ezt a bestiát amúgy, ez csak itt csücsül. Csillezget. Skander, de Skander nem azt mutatja meg ki erősebb, hanem kinek jobb a technikája. Nem tudok skanderezni. Nagyon fáj mindig a csuklóm, úgyhogy... lehet, hogy feladom, Kroki, te vagy az erősebb. Szevasz, Csiu. Ez nagyon late game csapat amúgy. Vlad, Viktor, solo lane, ezeket várni kell, sőt meg a civil is amúgy eléggé skillinghős. Kár, hogy én Lizzie dosszam. Akkor így is láttam. Ó, Istenem. Wait for Lee, don't 2-2. Don't 2-2. Okay, Kroki, good luck, barátom, good luck, have fun. Hát, Tobikám, így legyen, barát. Tetszik amúgy az a leírás. Hát 2v2-re gondoltam, úgy csak nem írta le a V-t szerintem. Amúgy. Most nekem így ez jutott eszembe hirtelen.
Jesus. Jó reggelt, Masszat úr. Halló, halló. Öreg masszatolós is megjött. Ja, bazd meg, tényleg szóval... Ó, elragudjatok. Mindig elfelejtettem egy szabályzatot, hogy nem szabad streambe fegyvereket mutogatni. Hogy el kéne őket rakjam. Holy shit, de meghalsz. Hogy utána húzta ki bazd meg a dárdákat, miután már halott volt konkrétan. 10-es Kánli mennyire erős most? 3. Húzd meg! Oh, let's go! Szép, futyik! Kösz szépen kis barátom a 15. hónapos szabadat, puszillag. Az kemény kú voltam, ezt meg én magam se hittem, hogy ezt betaláltam úgy. Fasz, inkább 2. Hát ja, 3-2. Kéne amúgy 2 is ráadásul. Fegyverekhez kéne engedélye. Jaja. Futnyik, bazony, mit mondott tegnap, amin nagyon röhögtem? Keci vicces volt tegnap Futnyik amúgy. Viccesebb, mint szakadt. Szerintem a fizuemelés miatt lehet. Vagy a bónusz miatt, I mean. Istenem, ölj már meg valakit! Let's go, double, double. Szív ki! Bocsánat, elnézést. Csóválja a farkát is vicces volt, de nem van. Valamit mondott, ami nagyon rögte amúgy. Ez vicces volt, de nem Futnyik amúgy. Épp hogy telik neki szubraja. Közben megy a Bit Casino a háttérben, a második monitoron nyomkodja a csávó. 10 eurós bettel a izét, kénykeretet. Szívja a kokain. Ha ugye ez Koreai kemény amúgy, ja? Tényleg basszony, azért nincsen fény, nem kelt fel a nap. Még egy jó szar voltam, úgyhogy 2-1-et trédeltek velünk. Hittem, hogy jobb lesz. Ok, se fittyunk. Meg majd stream után, majd az első stream után valószínűleg megyek masszörhöz. Edzés masször nem kihagyom, voltam a héten 3-szor, meg megyek majd péntek szombaton valószínűleg. És nem tudom, mit akartam mondani. Igen. Ma toljuk már le Futnyik neked a izét? Menjem a Futnyikat kis kaszinócsát. Megmutassuk, hogy kell a free spinjénből milliókat kiszedni? Jól hangzik. Szerintem így is össze tudom, hogy Ricsi. Nem kell az kb. 1 LP-n lenni. Lehet elég nagy különbség is. Kell a amumunk, hogy legyen valami. Aha. Kurva Zoé! Hogy halt meg a szivir? Mindegy, jön brrr. Szedj. Hogy halt meg a szivir? Már rám durrantott mindent a Zoé, de hogy halt meg a szivir? What? És lázad van, Rebecca? Kis lázad van? Vakáció mi? Ja, jól van Futnyik, jól van barát. Hát sőt, tegnap Challenger lobbikba, de így sem tudom miért ilyen fos az MMR-em, hogy az alapban egy DK-ját account. Szóval még feljebb kéne legyek, mint hogy MMR-be.
Jó, de szépen csináltad a múlva, az meg. I am a good man, how about that? Hú, ezt olyan elkaptam, nem Chad? Porn item? What? Az kemény, mi a fasz? Ez hülye? What the fuck? Futtyik az orr? Nem hiszem, akkor kurva jó lenne. Miért vagytok futnyikat? Egyszer jó climbolunk együtt. Múltkor mutattam a videót, amik mi vagyunk climb közben. Ez a két majom. You had the confidence, but not the skill. Érdekes. Nem gondolok a személyre a futnyik, hogy rám hallgatsz ilyenekbe. Hogy hát meg megint? Most voltam miden, ne basszám el fel. 37 farmja a szívirömnek. Ez mondjuk erős. Damn, bro! Menni fog fel az OE topra. Ne fájtoljatok. Amúgy Intel. Menni fog fel az OE, mit nem lehet ezen érteni, bassza meg! Olyan double fog csargatni, mint az állat. Hát tudok valamit csinálni boton. Ami összes Viktor, aki velem van, infidel chat, infidel. Nem az, hogy rosszul játszik, infidel. Mi a szigorúkám, csumi? Fuck off, nem tudok semmit csinálni velük, bazdmeg Kalista. A hülye állat! Hoztam a szomszédos kajáldából kaját. Nyomhatjuk, szép. Most már mehet. Jackal bitjeiam, Pareszlove. Jackal bitjei SS, azt mondod, Fleki? Nagyon szépen köszi, ez 1,50. Érted, mit mondnak? Köszi szépen, barátom. Jesus Christ. Köszi, Fleki. Kibaszott nagy úr vagy. Jackalnak majd jelezzük, hogy milyen helyzet, öreg. Oké, Szivir kapta, fine. Amúgy jól szkélünk ezt a gémet, nem kéne elengedni mentálba. Urva, Fleki mit megy? Azt én már lóból. Ilyenkor kicsit szarul érzem magam, hogy én meg most lőttem fel a streamet. Itt zabáltam a kis zapkását, érted? Fél 12-kor. Vali már azért melóból. Az a helyzet, hogy na mindegy, hagyjuk, nem mondom inkább, jó? Szabin vagy, Fleki? Na, porg, let's go. Adom. Tehát fél egy kis pihenés. Akkor mehet egész nap a zaba. Kis stream, kis Valorant. Jaj, de szép Q volt, Parito. Ügyes vagy. Gratulálok.
Na basz meg. Jaj, de hülye vagy, basz meg. Ne! What? De Palit nem ölte meg a turret amúgy, mert ezt kell játszani, bassz meg ebben a metában amúgy. Meg ezt. Azt a kurva geci. Mi volt ez a play? Ja, Istenem. Be kell rakni Fleki zenét. Jesus Christ. Ez komoly lesz, amúgy ide érzem, hogy ez füstölni fog. Na most lesznek mesüketek. Jesus. Fleki szabadságon van, csak mondom. Meg fog őrülni. Ja, már kalapálunk be ezen. Jesus. Szép munka azért. Amúgy az amúgy nem rossz. Itt volt valaki. Itt valaki járt. A Viktorom? Amúgy? A Viktor volt? Lehet. De nem is a Vlad hozta el a tornyot? Mit ír ez a játék? A gémet amúgy fix megnyerjük, nagyon jól scale-elünk, baszik, nem kéne lúzolni. Rajtam kívül mindenki nagyon jól scale-el. Stridley, ami nem. De most sehogy nem jó most a Lee. Anyád! Jajjaj. Ez nagyon jó timing volt a Kalisztától. Hogy ott visszahúzta. Most majd kicsit sokat kiabálok, ne haragudjatok, chat. Lejjebb is veszem a mikrofonom erősségét, mert nem akarom itt a fületeket sértegetni. De kell ez a masszír, azért nem tudok ülni amúgy, bazd meg. Mint akinek itt járt futnyék tegnap, hogy ölök. Fast leasing as fuck. Nincsen smite-om. Nincs smite-om! Nem kell! Hogy lehet valaki ennyire kibaszott clean? Hallod? Hogy? Hogy lett valaki ilyen jó Lee Sin-nel? Hogy?
Hogy? Hogy? Chat, hogy? Ez hogy lehet? Hogy? Most tényleg ezt a play-t, azt valaki játsza már vissza. Hogy ebben a videójátékban hogy lehet jónak lenni. Most valaki játsza vissza. Ez az egész play-t itt, jó? Na. Vagy szóljatok, ha van válaszotok. Addig is hallgatok egy kis zenét. Itt bildelek. Hát mindegy, amúgy nem. Q betalál mindig, akkor mindegy mit bildelsz, csak mondom. Ezt futnyigét lett volna, bazzeg. Sikítatott volna, mint egy kislány. Annyira elveszte volna. Csúmi chill bill. Jaj, de jó, aki Diana-t játszik Sunfire-rel, ügyes srác. Apád faszát, Zoé! Milyen gyors ez a szivir! Nagyon gyors. Hát a hogy nevezetű klip nem lesz Synapse-be, akkor amúgy az egész Synapse-nek a koncepciója szar. Tehát akkor az egész Synapse-et törölni kéne gecibe. De tényleg amúgy. Kell a blue. Blue valami nagyon jól ízszínezni. Van még egy nyugi. Mondtam. Fuck. Viktor? Elnézést, ön játszik a játékkal? Vagy ez nem az a videójáték? Pali megjött full HP-n. Behugyazol neki. Belemegy a Sandstamba, eddig nagyon jó, eddig clean. Úgy. A Diana, nagyon jó, ügyes srác vagy. Most kapcsolatom ki egy chatet, what? Csak ennyit akartam, hogy megdicsérni, hogy milyen tehetséges srác.
Fuck me, bro. Challenger MMR-ben miért játszik ilyen playerekkel amúgy? Gyerek, nincsen meccsen. 4v5-özünk. Like the second time I got cut from the junior varsity, fighting back tears, I promised to switch gears and said to myself, whatever you do, you won't do it partially. From this day forward, Az összes Viktor, aki velem van, infidel, bazd meg. Mindig ez van, Viktor fog bannolni. Összes Viktor, aki velem van, kutyaszar. De kutyaszar. Some people say that I'm running third. They threw the bronze at me. Behind Drake and Dot, yeah, them niggas are superstars to me. És akkor erre kéne alapozni, hogy a champion jól skill-el. Hát jól beszél meg, hogyha tud játszani, van két kező. De ennek nincs. Nem aztán szabóval. Kéne hagyni, hogy engage-eljenek. I'm pissing the celebrity tea. God with me on this record, this is Heaven's EP. The tale's official. The best nigga breathing, it just failed to hit you. You couldn't tell cause you fell for the bells and whistles. And that's an area I don't excel. I'm from the Ville where young girls talk grown as hell. It's raw, never saw one person go to Yale. But every nigga that I know done gone to jail at least once. Proving we the ones put these for the pains we smoke 3 blunts the size of tree trunks. Too much hunger, it's no wonder these niggas can't keep up. So saying yes to a feature just means I'm about to eat lunch, bitch. I'm going for it, no never shall he punt. I'm the one and you can be sure, speaking of beachfront. Hát májbad, hogy én nem Dianát pikkeltem számfél, és hagyom magam lekerítni. Rossz vég a Riot szemébe, hogy skillesős játszok. Nincs flash-sel a gyereknek amúgy. Fontos. Holy shit. Megint darálok, bassz meg, megint. Csúhádám. Pofátlan fasz, még viszi a blue buffot, vágod. Kövbe Dianázok. Nagyon keményet fújtnyik, barátom. Óriásit megyek ezen a meccsen. First game today. Ami nincsen magic resistance, azt még elkúrtam kicsit. És veszek egy Force of Nature-t, meg nyomtam. Ez. Hülye múmia. Thanos. Be lehet 155 farmolni Vladdal amúgy 30 percet, ezeket annyira nem értem néha. De Champion azt kell csinálni, hogy farma sperma, és talán erős vagy. De ő neki nem sikerült.
Nem fog nyerni a base részt. Táján ellen. Amúgy a Lee az tényleg fix lose. Lee az nem szereti, ha valaki skilles hősöket játszik. Diana-zni kell Sunfair, akkor fogsz nyerni. Látod? Rájumpolsz valakire, majdnem egy hitelt, úgyhogy tank vagy. De Exhaust, geci! Üdös faszomat ebbe a spellbe amúgy. Istenem, Exhaust-tol a pali. Ez baj, ezzel még tankosabbak lesznek. Exhaust. Még ezen a meccsen ilyen early után amúgy Lee-vel nem tudok tényleg többet csinálni. Itt már teamnek kellett volna alkotni. Ilyen early game után. Az a helyzet. Ez zene, ez kérlek szépen survival, Eminem szomda. Itt ketten vannak. Nagyon-nagyon greedy tőlük. Ó, bassz meg. Szóval egy szendő is nagyon beszkélhet. Ja. Ja. Kösz Hunter. Hát kind of like, igen. Sunfire az például sokat elárul erről, amit mondasz. Még ha lehet valaki ennyire useless, mint az a játékos, ezt nem igazán értem. Pali miatt legit 4 volt a game.
here's a hint. When the pants you're wearing get stuck on a fence during your getaway and end up on a forensic examination table, it's not going to be a good day. And if your wallet, phone, and gun are with them, well, yeah, much more so. The mob reporter here breaking down the inside details behind a pair of shocking high-value jewel heists that look like scenes from a movie. But the script for this thriller soon becomes a comedy. Let me tell you. Jól kezdték amúgy a srácok, jól kezdték. Bebaszták rendesen az üveget, mint az állat. Kiszém, nagyon szépen köszi a raidot, barátom. Szevasztok, srácok. Csücsön mindenkinek. Hát gyertek gyorsan, nem maradjatok le erről a csodás videóról, amíg Q-ba vagyunk. Kösz szépen, Kiszém, puszillak. Köszi, Kisze. Szevasztok, srácok. Szia, Volcer, szia, Levi. Szia, Eszti. Puszi. The group at issue is the Chester Lee Crew, an active gang name for the street and housing project where members first met in the Scarborough region of Toronto, Canada's largest city. The crew mapped out their jobs in remarkable detail. Let's break it down. Once they choose a target... Nem volt a GTA-ban? Volt ilyen a GTA-ban. Az 5-ben volt ilyen quest. Amúgy. Szia, Magic, szia. In a strip mall, they arrive out front early in the morning in several cars. Here they are outside their target in Brampton, Ontario at 8:18 a.m., parking in 2 spots right in front of the store. They're there to reserve these spaces for later that day, when the plaza will be busy. Now please note the jewelry store's security cameras are an hour out of sync. Someone forgot to spring forward for daylight savings time. At 11:24 a.m., they move the Range Rover out from one of the spaces, making room for a stolen van, a white Dodge Durango, which is carefully backed into place. We'll see in a moment what's inside the Durango. At 11:30 a.m., a guy covering his face is dropped off at the second car. He moves that out of the second parking space, making way for a stolen red and white tow truck with a sturdy... De nem tűnt fel senkinek amúgy, hogy... Az kemény, mondjuk. Odaállt az a böhöm nagy szarral. Nem, az topozok amúgy. Ah, fuck, not this dog again. Szerintem rám gondolnak. Wheel lift bar sticking out. Jól van, Flecky. Mióta múltkor dobasztam az ajtót és 100k-ba került, azóta jól van amúgy, igen. Back. Now, a few minutes before this, 8 miles away, another guy in the crew saunters through a different plaza and busts off a couple of shots, harmlessly into the ceiling of a beauty salon. Rattled witnesses, of course, call police. This is meant as a distraction. Back at the jewelry store, the crew are waiting for police. Ugye, milyen jól setupolják amúgy. Yeah, cool jungle. Hát, hogy Dianázok. Police patrols to respond to the salon to buy them time and a little more space. It's now 11:37 a.m. Inside the store, the poor clerk is pretty oblivious to what's at play and what's about to happen, scratching his head and staring into space. Another day in retail. Szóval geszire feltűnő az, hogy odaállítottak egy ilyen kibaszott nagy izével, baszógéppel pont az ajtó elé, ez nem tudom, fura. Legalábbis gyanús egy kicsit. But outside, after waiting a few minutes for the distraction to do its job, it's time to move. The tow truck pulls forward to give it some runway, and then floors it in reverse, flying straight back, punching through the glass and metal frame storefront. Here's what it looks like from the inside. That poor clerk. He certainly got a jolt, but thankfully no injuries. He wisely just got out of the way. Once the tow truck extracts itself, it drives away, and at 11:38, almost on the dot, 4 bandits squeeze out of the Dodge Durango, climb over the rubble, and scurry into the store. They know what they're there to do. There's no fuss, just a bit of struggle to break the display cases. They had problems... Miért nem vittek kalapácsot, basz meg? Miért a kezével üti, hülye? Hát ember, ezek millió dollárok múlnak rajta, hogy nem tudja kiütni ezt a szart. Nem? Vagy én vagyok hülye? Vihettek volna meg kalapácsot, nem? Hát, nézzük tovább.
with that at a previous heist, where they even shot at the cases, but they didn't shatter, and they had to use the butt of their guns to break ja, them. annál van kalapács amúgy, ja, annál például van. This time they come prepared Ja, ő majd szétbassza with őket, annyi. Úgy. They grab all they can and stuff it into bags. Buddy at the back here needs a hammer for the cases. Miközben végig There. Nézzük a Palit, hogy csúszkál They amúgy. can and stuff it into bags. Buddy at the back here needs a Pali hammer majdnem for the háromszor cases. elesik amúgy. Nice catch. We can't see Buddy at the back here needs a Az hammer kemény. for the cases there. Nice catch. We can't see what he's grabbing. He's either just taking his time or found something really worth working for. Outside, people are gathering, attracted by the loud crash and sound of breaking glass, but they quickly suss out it's a heist and move away. Notice the van's front driver's side door has never opened, so a getaway driver is sitting there the whole time, waiting and watching them. Less than 60 seconds after the last guy entered the store, the last guy to leave runs out. That's pretty fast. Csúszós az üveg szerintem, hogy majd esnek kelnek rajta. De jó, csak ezt mindjárt végignézzük. I am not a man. I am a god. Inkább játszak Red Smite-t, ami szóval jobb a Blue Smite. TBH. Ilyen nerf után szerintem mindenre jobb kb. A Blue. Aztán who knows. Hopp, lett egy 2 stackje a Dravennek. Easy. 1, bocsánat. Ez a 2-5-ös heist eddig, ja? Eddig amit elég jól csinálják. Na várjátok, Fleki barátom kérésére. Ez kellett a barátomnak. Ezt figyeljétek, ez kicsit elmebeteg. Sun is down, freezing cold. That's how we already know. Winter's here. My dog will probably Ja, értem Evró. Evró már expert bankrabló, beszélj. I tried to show 'em. Yeah. I tried to show 'em. Yeah. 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 Gone on you with the pick and roll. Younger flame here in sicko mode. Made this deal with all the ice on in the booth. At the gate outside, when they pull up, they give me loose. Yeah, jump out, boys. That's Nike boys hopping our coast. This shit way too big. When we pull up, give me the loot. Was off the Remy, had up at boost. Had to hit my old town to duck the news. 24-hour lockdown, we made no moves. Now it's 4 a.m. and I'm back up popping with the crew. I just landed in, Chase B mixes pop like Jamba Joe's. Different color chains, think my jewelry. Hogy nem mennék, Smiley? Ne viccelj. Az baj. This shit way too formal, y'all know formal suit. Stacy Dash, most of these girls ain't got a clue. All of these hoes I made off records I produce. I might take all my exes and put them all in a group. Hit my essays, I need the mooch. Mi fasz csinál a bárda, úgyhogy nem itál semmit. Told her hop in, you coming too. In the 305, bitches treat me like I'm Uncle Luke. Had to slot the top off, it's just a roof. She said, where we going? I said the moon. We ain't even make it to the room. She thought it was the ocean, it's just a pool. Üdes faszomat ebbe a gamebe amúgy. Hogy lett valaki ilyen geci józ lesz amúgy? Jövök baszak és nem tudod egy kód hitelni a Pali. Jesus. Ki akartam idehezni, nem sikerült. Hello-ról van biztos, ja. Meg kíváncsi vagyok ennek a videónak a végére, úgyhogy gyors lehintem ezt a meccset. Wide Rift player ez a bard. Ütös balbasz.
Back in high school, I used to bust into the dance. Now I hit the FBO with duffels in my hands. I did have a Zan, 13 hours till I land. Had me out like a light, like a light, like a light. Slept through the flight, not for the night. 767, man, this shit got double bedroom, man. I still got schools to settle, man. I cracked down the block, made a right, cut the lights, igaz, bántják. made a price, yeah. Niggas think it's sweet, it's no sight, yeah. Nothing nice, Vegas in my ice. Komoly érkezés volt azért. Checks over stripes, yeah. That's what I like, that's what we like. Lost my respect, I'm not a threat. When I shoot my shot, that shit wetty like I'm Shaq. See the shots that I took, wet like I'm booked, wet like I'm busy. I be spinning valley circle blocks till I'm dizzy. Like where is he? No one seen him. Trying to clean him. Ott van! Let's go! Ez így vart amúgy nagyon. Ez a lane is be fog freezelni. Fúgynik 1v1! Oké. Az ott mennyire pog. Shorty in the back, she say she working on the glues, yeah. Ain't by the book, yeah. It's how it look, yeah. By the check, yeah. Just check the foots, yeah. Pass this to my daughter, I'ma show her what it took. Baby mama, be is duráltam ott play-t amúgy. Akinek most nyakába ömlött a szar, de ez annyira sorszerű amúgy, ez mindig így van, bazdmeg, hogyha elkezdesz szopni, akkor is snowballozik, bazdmeg, mint egy Kassadin, vagy nem tudom. Mint a Magi. Elkezd valami fos lenni az életedbe, és akkor így jön 100 dolog. És ez mindig így van, perma. De miért megy vissza? Miért? Miért? Miért jön vissza meghalni? Miért? Ugyanitt farmolnak, úgyhogy az Action 4-szer romolt a Digelmidra, az nem annyira jó. Azt hogy mondjam, az nem olyan király. Oj, de jó volt ez viszont, chat! Fú, majd nagyon formál vagyok, bassza meg. Nem kell barát, köszi. Csadrében minden? Megunta a gémen? Mondjuk nem csodálnám. Szomorú lenne mondjuk, mert le tudom ezt kerülni. Várjátok, mod playlist. LOL, és bejön a Psycho mod instant. Fleki, lehet tudni mit csinálsz? De elég hallgatjuk ezt a mod playlistet. Nincsenek modok, csak Fleki. Nem, az is Fleki zenéje amúgy. No. Vagy Dék. Mondjuk Nári jól játszik, ügyes. Előbb el kellett induljak majd benne amúgy. Engem üt!
Azt hittem, hogy egy Gnár tuti, bazd meg. Meg Gnár ügyes. Jó, action nem misszel, remélem, hogy Draven nem fotja le, meg különben lekerízem. Let's go. A szép amúgy. Kicsit fed vagyok. Ugye mivel játszol? Mondom az előző gameben, hogy dianázok én is, mert Riot nem díjaz, hogyha jó csempeket játszol. Lásd Lee Sin. Egész gameben józasz vagyok 20 kill-lel. Ez God is most nem. Ez is. Ez is. Hol van egy jó drum and bass, Flecky? Fuck me! Nem így. Mellé nyúltam. Ja, a Gnár tényleg ügyes amúgy, jaj. Én is mondtam, hogy ügyi. Meg nem szoktam dicsérgetni pléreket, csak futnyikat. Akkor pentázik Darius és közben ordítozik. Azt nem hagynám ott. Szép munka. Éjszakás amúgy beszokatnéz ilyen 2 körül, mikor fel kell. Gadi. Ilyen amennyire erős most nagyon. Mint láthatod. Ilyen, hogyha proper meg van játszva. Kanalávja. Mondtam, hogy ilyen, hogyha proper meg van játszva, és leinteltem úgy a fightot. És hát amúgy nem, mert megnyertük, csak beáldoztam magam egy kicsit. Nem mondod, Flecky. De amúgy tényleg, amúgy tényleg. Na, intéztem 2 a tiédből. Én azt hittem, ez a tiéd. Pörgős, DMB. Nem, ez te vagy. De amikor ki kellett őket találgatni, akkor elég jól ment azért. Nem baj, mi látjuk, Fleckykém.
Nagyon pepézel. Wukong, szerintem Wukong nem. Már nem. Fejsztelóról vagy, Peter? $140 goldot ért nekem ez a dolog. Oh! Azt mekkora teleportált az a Canon Minion chat? WTF? Mi az a teleport? No! Aztán megölöm őt is. Hát mi? Azt hittem őt is megölöm. Szóval, hogy felszakelt rám a Darius. Meg lett neki nice. Az, hogy ilyen bedurran a kocsiba, ezért nem merem a mod playlistet hallgatni. Úgy ráfejlek a kázra, azt meg kézzel nyomom. I know, Flecky, ezt már direkt kivadáztam. A Arc Demon, ez most a mod playlist, ami most megy. De a többi is publik. Sima playlist az enyém, ami szokott menni a streamen. Saját zeném vannak benne. Van egy mod playlist, amit a moderátoraim raktak össze. Meg egy army, amit meg a nézők. Ez 3 lista van. Most a mod playlist, ami megy. Szia, Olcsi! Maga az item, Tobi. Meg hát az, hogy Diana-nek alapból van, nem kell hozzá nagyon item. Passzívból sokat sebet, stb. Úgyhogy viszonylag klappol is vele. Bizó Alcsi. Nincs még baron amúgy, mert mennék baronozni, de nincsen még. Annyira early van, csak annyira darálunk, hogy... Mi a client, pedig egy lose volt már, egy iszonyat jó league game-et mentem, de sajnos lose lett a vége. Yeah. Na, sorod megvan, onnantól damage-ed van, meg attack speed-ed rendesen, és utána nem gyengít az, hogy tankosítasz cserébe, keszi tanki vagy. Meg ugye sebez is sokat a Sunfair. Úgyhogy most nem értem az item, hogy működik amúgy. Azt hittem, hogy te max HP-d alapján sebez, de nem.
Ugye jungle clearbe is segít a Sunfire. Ugye? Menjünk tovább, mi baj lehet? Elbasztom az elmet. Montázs zenére megy a darab. Csak ott kell álljak, basszom, és a Sunfire leburneli őket amúgy. Losing touch. Szabin van, a bot flash, Szabin van. Még lehet a szaboknak amúgy elmondja a zenét, de nem fix. Amúgy a Go Like a címe. Jó az a Diana, nehéz hős. Akkor a flash, igen, amúgy komolyan flash-elt a öreg Fidi. Csúcsibe! Szia Csibe! Let's go! Nice! I am not a man. I am a god. Lefejelte bizony.
Ilyen abuse rank 1. Nem szabad amúgy. Lesz, hogy becsergetek egy-két límecset is. És akkor szopassam magam kicsit. Crocky the Soul King. Amúgy az MMR-em az nagyon gatya. Akkor nem tudok lánybolni. Mindjárt jövök, srácok. Ja, utána nézzük tovább videót, csak mondom. Made a plan out to a T, but they claim that it's destiny. Sick of this like nicotine. Thought we would be evergreen. Burn away with kerosene. In afterlife we'll reconvene. A pill for the issues, but it doesn't fix them. Slows me down, turns my frown, doesn't say my brain stem. Do not wanna breathe no more, I've seen it all, I took the tour. World not made for me, I'm sure recycle me when you were poor. A pill for the issues, but it doesn't fix them. Slows me down, turns my frown, doesn't say my brain stem. Do not wanna breathe no more, I've seen it all, I took the tour. World not made for me, I'm sure recycle me when you were poor. Na re! Na chat! Amit... Itt nő egy szar van, bassz meg, de nagyon kemény lesz szerintem. Kurva nagy. Ja, dolgoz csak Futnyik, persze. Hol tartottunk? Úgy, hogy tök jól setupolták a srácok, nem? Ott tartottunk, hogy nagyon jó a setup. Igaz? Ott tartottunk, hogy nagyon jó a setup. Csak ki tudja, mit basztak el. Szia Tobika, üdv neked is, barát, szia. Mit basztak el? There the whole time, waiting and watching them. Less than 60 seconds after the last guy entered the store, the last guy to leave runs out. Kemény, hogy 60 szekund kiürítették. Szép. The bandits scramble out of the store and back into the Durango, and off they go. But we'll see this van again in a moment. Their plan seemed to work, twice in fact. After each heist, the crew met up at their clubhouse, which they called the shop. It's 5 miles south of their old hood, and there they divvied up the loot. By the second heist, however, police were already focused on the Chester Lee crew as part of a larger guns and gang probe. The crew's headquarters was under surveillance, and officers moved in to bust them. Part of the crew was in the rear driveway, and bolted. They clearly had difficulty making it out of the fenced backyard, victims of their own security. Investigators followed a trail of dropped cell phones, lost shoes, a fallen wallet, a gun on the fence.
and a light brown piece of cloth snagged on barbed wire. Na basz meg, a hülyék. De miért nem kocsival mentek? Hát itt... And after guns and gang probe, the crew's headquarters was under surveillance, and officers moved in to bust them. Part of the crew was in the rear driveway. Miért szálltak ki a kocsiból? Nem lett volna az egyszerűbb elmenekülni? And bolted. Még lehet, hogy itt voltak a rendőrök lezárni. They clearly had difficulty making it out of the fenced backyard, victims of their own security. Investigators followed a trail of dropped cell phones, lost shoes, a fallen wallet. Sőt, tier 3-mal geci sokat kapsz, igaz, Fleki? A gun on the fence. Meg benne lett az armiba. And a light brown piece of cloth snagged on barbed wire. On the other side of the fence was a pair of pants that matched the red cloth, left blowing in the wind on the wire. Clearly the runner got snagged while hopping the fence, discarded his pants to free himself, and continued his run. Police later found security video of a suspicious man jogging through a driveway in his socks and boxers. A wallet they found was chock full of one guy's identification. Other officers found the Dodge Durango. It was somebody's job to burn the stolen getaway vehicle to destroy evidence. But Buddy with the gas can didn't seem to realize that fire needs oxygen as well as a source of ignition. So when police recovered the Durango, they found an open gas canister, a Zippo lighter, and a book of matches. But the would-be arsonist only managed to scorch a bit of upholstery, melt the plastic of the center console. Holy shit. Flekikem, nagyon szépen köszi a giftet Tobikának, by the way. Nem vártad meg a holnapi fizuját, hát akkor holnap majd ő giftel. Kösz szépen, Fleki. And singe some gloves that were presumably used in the heist. Police even found some of the loot inside. Evidence was piling up. The full takedown by the task force was a big one. It wasn't just about the heists. It was a sweeping probe into smuggling and selling guns, drug trafficking, and gang violence. After 8 months of investigation, police from several forces fanned out in and around Toronto to execute 99 arrest and search warrants in June 2019. The sweep was called Project Kraken, as in Release the Kraken, the mythical sea monster. Release the Kraken, a slotról beszélnek, igaz? Azt mondja, Release the Kraken. Was a sweeping probe into smuggling and selling guns, drug trafficking, and gang violence. After 8 months of investigation, police from several forces fanned out in and around Toronto to execute 99 arrest and search warrants in June 2019. The sweep was called Project Kraken, as in Release the Kraken, the mythical sea monster. Investigators alleged the Chester Lee crew had links not only to other street gangs, but also with members of the Italian mafia. That's pretty much the top of the food chain in Toronto's underworld. 73 people were hit with hundreds of charges. Jó kis kapcsolataik voltak. Szávasz Noém amúgy. Police brass said the crew operated as a coordinated criminal organization, but in the end, it seems it was all for nothing. While some of those arrested have pleaded guilty, including someone who helped orchestrate these heists, others are fighting their charges in court, and the allegations against them have not been proven. Thanks for watching, and please subscribe. Be sure to tap the bell to turn on notifications. Keményen úgy veszünk, milyen jól setupoltak az egész rablás, és a geci amatőrök lettek hirtelen. Ez amúgy jó videó volt, nem Chad? Ilyeneket nézhetünk. Esküadom ezeket amúgy. Futnyik is boxolni akar. This huge heist was conceived because of a blabbermouth, and it fell apart because of a blabbermouth too. And in between? Well, in between was another colossal mistake. It's the stuff of movies. The mob reporter here with details of an armed robbery that could have been a legendary score. More than $1 million in cash, right there for the taking. If only they De hova törtek be, hogy itt ilyen dobozokban van geci sok pénz? Nem értem. Ez mi? Mistakes. Let me tell you about it.
It may well have been Miért voltak nyitva a széfek? Azt se the vágom. perfect target. A company that stocks automated bank machines with money, which means it has a ton of cash on hand. Most már értem. Automated Most bank mondta. machines with money, which means it has a ton of cash on hand. It sat anonymous and low-key, a soft target just outside Toronto's International Airport in Canada's largest city. Now someone must have blabbed about the business in the place, because the heist Rakjak starts feliratot, amúgy chat kell nektek, vagy no? pretty solid. Let's break it down. Shortly nem, after azt tudni 9 futni. a.m., two masked men jumped a female employee on her way into work and pushed her at gunpoint to the front door. Now, Buddy with the gun is followed by Buddy with a large bag. It seems they came prepared. They look like pros. But let's see how it goes. Once inside, Miért szomoltunk rá a pöcsére? the two men grabbed the manager. Ha? During this, though, the woman is Magyar nincs. Hát, ha van, akkor szerintem szar. Várjál. Hát angol van csak. left unattended for a moment, and Buddy Yes, with the kids. bag suddenly realizes this. He drops his bag and runs after her. In the confusion and probably soaked in adrenaline, he doesn't seem to realize where he left it. So now Buddy with the gun hustles the manager into the cash room. Look at this place. It's lined on three sides with large heavy-duty vaults. But frankly, what's the point of having a safe if you don't keep it locked? We can see that Buddy with the gun has an extended mag in his pistol, which is prohibited in Canada, and Buddy who brought the bag seems to realize at this point that he no longer has the bag and looks for an alternative. He grabs the bag off the shelf and starts stuffing Talán egy másik táskát magának. Az kemény amúgy. cash into it, but it is small. So small. They aren't getting rich off of that bag, and he knows it. He leaves for a moment. We don't see what he does, but he's probably looking for his bag, but returns empty-handed. Buddy with the gun must be thinking, dude, you had one job. Then Bagman sees the lined garbage can. The garbage can bag is big. I can almost feel his relief through the lens. He empties it of garbage and starts filling it with wads and wads of cash. Buddy with the gun helps. He's noticed more cash in an open safe. There's so much cash here. Even sealed bags of cash. They're moving fast now. Within 5 minutes, they're out. But do they still look like pros? Like they did going in? He's dragging his makeshift loot bag. Ki fog szakadni fixen amúgy, igen. Just thin plastic. Oh no, oh dear. No. This scene gave the Toronto Police Hold-Up Squad the code name for their investigation. Project Heavy Bag, they called it. But the hijinks aren't yet over for our robbers. De hol a kocsi? Now this cash heist was on April 1st to 1,000,021. April Fool's Day, by the way. Police say they stole more than $1 million. But it isn't clear whether that's what they got out the front door of the place, or what they actually made off with. They fled in a getaway car with a second car as a spotter. In any event, it seems someone wasn't discreet about the score, and other crooks heard of their sudden wealth. The tables turned. On May 17th, there was an attempted home invasion 7 miles north of the cash business. The target of the home invasion, police allege, was this man, Emmanuel Rawson, 22, of Toronto. Police allege he was one of the men who pulled the cash house heist, although cops didn't know it when they were called to the home invasion. Armed suspects trying to get into Rawson's place fled before police arrived. But when officers checked on the well-being of anyone inside, they found wads of cash, about $160,000 of it. Investigators traced it to the money stolen 6 weeks before in the cash heist. The hold-up squad's probe then linked 4 suspects to the robbery. In September, a man and a woman were arrested. A loaded Glock handgun was seized from their car, and a 23-year-old man is accused of being one of the men in on the heist. That same day... Mekkora balfaszok amúgy. Hát még elkapni is véletlen kapták el őket, azok nem is direkt. Mi a fasz? And the next, a SWAT team executed 4 search warrants at homes and cars. They found 7 more handguns, 6 Glocks and a Luger, along with high-capacity drum-style magazines, a bunch of ammo, body armor, and 330 grams of cocaine.
3 women and 2 men were arrested. Kis Koko. Among those arrested was a former all-star college basketball player. A decade ago, Philip Nkrumah was the reigning Canadian University Defensive Player. Lol. Szegényem, hát az down bad karrier lett akkor belőle. Mekkora kosaras volt pedig az öreg. A decade ago, Philip Nkrumah was the reigning Canadian University Defensive Player of the Year, while he was playing with the Cape Breton University Capers. He was a powerful, dynamic forward. His all-time rebound record at Cape Breton still stands unbroken today. He also played internationally on Canada's national basketball development team. Here he is featured in the advertising hype for a college basketball championship. But just when you thought you were defeated, you discovered sometimes the journey ends right where it started. The journey ends here. Although he played for 5 seasons at a college on Canada's East Coast, the 6'4" forward is a native of Brampton, Ontario, west of Toronto. He said he planned for a pro ball career, but it didn't work out that way. He's now 36 years old, apparently goes by the nickname Bonus, and has had repeated trouble with police. In 2016, Ez is végignézzük majd. Kemény amúgy. I am not a man. I am a god. Valószínűleg nem jött a jó pénz, akkor sárba, vagy mi a fasz? Főleg, ha ilyen jó volt. Minek bűnözni? Nem értem. Megláttad a Diana-t, Noé? Nem láttad, hogy belakkalom? Muszáj bazeg átállni sötét oldalra, amúgy hát én leaszíneztem olyan meccset, hogy összehúgyazod magad és kikaptam. De engem igazából, hogy mondjam, a tapasztalataim juttattak ide. Erre a csúnya sorsra. Én is átálltam a rossz oldalra. De engem hibáztas, Noé. Megemésztett a sötétség, basz meg. Mikor Lee-vel 40k damage-et toltam és kikaptam egy meccset. Megjött Gadi. Szia, Mia! Tudtam, Geci, tudtam amúgy! Gadi, kösz a kettőst. Pedig pont az egyik tezenéd megy amúgy, most mod playlist van amúgy. By the way. Ez szép. Tudtam be azok, hogy megjött Gadi. Már ilyen napi donét lesz Gadinál. Én nem is szából veszünk, hogy napi donétel. Ez még nem tudom, szánál, az már extrémnek hangzik egy kicsit. Az én gémemben is az a vicces, hogy többet találtam, mint a Vladimirom, meg a Viktorom együtt. Hát lehet, hogy DK amúgy. Elég úgy hangzik, mint a tiéd. Ez viszont a tiéd. Adi has been summoned. És azt mondta Flecky, hogy nem látott téged. Közben megvan az új gépet, Geci, megsiketelök. Húval kezdtem, Barin, húval. Húvéjája. Kicsit unbalansz volt a hang, sorry. Honnan tudják? Nincs vardjuk, haló? Miért az Ezreal buffolt a Namim? Elnézést.
Yikes. Oj, de clean! Jaj, de clean volt ez a kill. Baj van, meghaltam. GG's. Vali, ez Ezreal buffolja amúgy, mikor lejövök Diana-val gankelni, ez Ezreal. Itt állok amúgy. Fuck me. Szabad 2 gilt a Nocturne, az nem a legjobb. Ez a nagyon-nagyon sok orn amúgy mostanában. Tényleg minden game-en szinte orn van. Erős champion, értem, csak eddig még nem játszották akkor. Meglátták vele futnyikat játszani, és most mindenki ornozni akar szerintem. Ah, no, gadi. Nekem is kéne menni, amúgy kontaktlencsét csináltatni. Haltam. Hello, Vlad! Looking good so far. Hello, hello, Tomics. Szia, szia. Hä? Eltűnt a map... Eltűnt a mapra a sárga szar, mondom, beszpónolt már nekem. Aha. Még nem. Szia, kicsi Rocky. Szia, Petra. Azt jó majd Ricsi. Gyere. Gyere kis barát, gombolom már. Szar most Árgyémon, azért nem láttad. Minden nap elmondom, hogy összes skilles champion fos most a játékban. Graves, Lee Sin, Viego, mind a 3 champ jelenleg legrosszabb Changner a gamebe. Sajnos.
Mármint kezdsenek a supportok, és nem tudják ezt smite-al igazából. Ezzel csak ártanak. Hát letrakva a ping. Oké, van. Az vert amúgy. My bad, hogy meghalt az action. Pali itt fekszik torony alatt, leszólók illelték. Diana alive. Ezek a playerek amúgy.
Meg 5000 kéje van, de így is jó lesz szegényem. De az blue. Na basz, még bajba vagyunk. Jól erre heráldom. Állakó. Ebben 300 gold meg lett belőle. Azt én mentem csak. Hát ez egy. Rip. 2 szekem volt, 3-szor. Upside-on volt a Nocturne, nem tud most ultizni. Jó. $500 lett a vége blue, kicsit lose voltunk. Ott megálltam inkább. Ennyi, ide jött egyet ölni. Jó, hogy rajta van 10 killünk. Ennyire useful teamfightokban. Ide inkább a blue Ezreal, mint a tower. Ja. Azóta megvan blue, hogy kéne dolgokat, vagy still no? Ezért játszik Trinity-vel az Ezreal. Azt fejre kéne. Hát annyira nem lesz nem is nagyon jó. Hát már egy nagy profit vagy egy nagy win, utóbb jót kell shoutolni. Nem igazán akar jönni. Megvárom. És te írsz DC-n? Se? Ha nem streamelek, akkor tudok írni, ha igen, akkor nem igazán. De ami nagyon egyszerű, én tegnap is néztem, mert Style-nak segítettem. Gyakorlatilag rányomsz egy depozitra és ott van egy bitcoin tárca rögtön. Csak depozitolni kell oda. Ami nincs semmi damage-ünk, ez nagyon brutál, hogy senkinek nincs damage a teamemből. Megijedt tőle, hátrakúzott, plusz zenékből most már elég amúgy. Nope. Adjuk már fel Vlad Action-nal. Jól skillelnek, mert megletnek az LDR-je. Sajt kéne, hogy damage-eljen ő is. No, Tobi, nem. Csak a sub növeli a font kapást. Okay. What? Majdnem megöltem. Elviszelt a csávó.
Ez egy kifejezetten jó mérkőzés. Pingek amúgy kellenek, ezek segítenek. A topon farmoló action akin az összes killünk rajta van, de semmit nem ér egész game-be. Kilenc kill a gyereken, ez a gameplay. Szerintetek? Az Orn, ez mi a fasz?
On the morning of February 2nd, 2012, a young man pulled off a 4-lane highway in Anchorage, Alaska into a large snowy parking lot. He passed February 2nd, 2012. A young man pulled off a 4-lane highway in Anchorage, Alaska into a large snowy parking lot. He passed by dozens of parked cars until he arrived in front of this small shack that was brightly teal colored. It was a popular coffee shop called the Common Grounds, and this young man worked as a barista there. After he parked his car, he walked up to the white door employee entrance to this little building, and he got his key out and he went to unlock the door, but when he turned the key, he saw the door was already unlocked. He knew the girl who had worked the previous night and would have been responsible for locking the shop up. She was 18-year-old Samantha Koenig, and although she had only been on the job for about a month, she seemed very responsible and had never had any issues closing up before. The young man shrugged it off though. He figured people make mistakes, and he went inside. Right away, he noticed that a couple of things just seemed out of place. It was like Samantha must have just left in the middle of her shift without even attempting to clean up. There were napkins on the ground, there were towels out, there were cups still out. And so as this young man is walking over to the cash register to unlock it, he's running through scenarios in his head about how Samantha could have been so sloppy. And then he reached down with his register key, and just like the door, the cash register was already unlocked. When he pulled the tray out, all the money was gone. And that's when he knew they had been robbed. And so he called his boss. The night before, Samantha had asked her boyfriend, Dwayne, to pick her up after her shift at the Common Grounds. Dwayne arrived in front of the kiosk at about 8:30 p.m., which was 30 minutes after her shift should have been over. Dwayne had gotten held up at his job, which is why he was late. And so when he gets there, Dwayne looks around the parking lot, and he doesn't see Samantha anywhere. He sees the coffee shop itself is totally dark and looks like it's been closed up for the night. And so Dwayne gets out of his truck into the freezing cold night air, and he walked up to the window of this coffee shop, and he pressed his face up to the glass to look inside, but there was nobody in there. Dwayne automatically went back to the fight he had gotten into with Samantha earlier in the night via text message. She had accused him of cheating on her. He had been kind of nonchalant, like he didn't care about it, and what ensued was a really ugly fight. And so as Dwayne is walking back to his truck, he's thinking to himself, maybe Samantha just didn't want to see him because of the fight, and so at the end of her shift, she got a ride home from her father, or maybe from a friend, and that's why she's not here. And so Dwayne gets back inside of his truck, and he sends a text message to Samantha asking if she's okay, if she's gotten home, but after several minutes of no response from her, Dwayne, even though they were fighting, he still cares an awful lot about his girlfriend. He decides, I gotta go by her house and make sure she's there and that she's okay. And so a couple minutes later, he gets to her house, he goes up to the door, and her single father, James, answers the door. Dwayne explains that he didn't see Samantha after her shift and just wanted to make sure she was here, but James says, she's not here. I have no idea where she is. I haven't spoken to her. And so the two men go into James's kitchen, they sit down, and they start texting and calling Samantha to try to figure out where she is. And after a couple of minutes, Dwayne's phone lights up, and it's a text message from Samantha. And the message clearly indicates that she's still very upset with Dwayne, but she's saying that she needs some time to think, and that she's going to be with some friends for a couple of days, and would he, Dwayne, let her father know where she was. And so Dwayne shows James the text message, and Samantha... I am not a man. Az is keménynek tűnik. I am a god. Jók ezek a videók, amúgy eskü. Eskü jók. Kicsit pisélnem kell mondjuk. Jó team kombog ezen a meccsen, nem olyan rossz. Megint Anivia, fuck this. Kibaszott Anivia mindig. No need to press alt. Milyen kedves ez a játék. Szól, hogy ne nyom meg egy gombot feleslegesen. Cukor. Na azt Tibor, csumi.
переводи. Мой сленг снег это кихит. Мать его на бис, бомбит. Утопи стиль, короли, стрит, паралич, лиц, грейби, динамит, дом ходуном, суп, перебор, вор или понт. Выкупай сам, гонаратон. Город питон, притом бетон дал нам непоколебимый менталитет. Рэп как рак горит, как Жанна Дарко, потизала. Бонга делюга, пись, мой знак, кис, мой эс, враг. Покорю Эверест и вкопаю флаг. Тут на углах коллаживаются, косяки вниз заколачиваются. Брачу не теряй лица, туса пятница. Я нашел лестницу в небеса, пацан. Сепар. Там откуда я, уважение в приоритете. Мы фильтровали речь, а еще дети. Молчание, золото, слова, ветер. Улица текет, не быть не текамбарис. Но один хуй все решает деньги. Ja tapszére kéne játszani ezen a meccsen. Irill átlegen kelni a botanyámat, annyi nem fogom tudni, szerintem már nincsen jó setupjuk.
Magad. Ez egy keszi egy. Kiridi ez a Veigar nagyon, minden is baszik 5 HP-val backkel ki, most meg itt is megy tovább. Meg feleslegesen. Meg a lányom is. Legalább reaktorunk jót megy. BOTR kell first item 04-be, let's go. Legalább tankosítana, hogy useful lenni kicsit. Szépen. Nem tudom, hogy ribá balanszolni kell a tímeket. Persze vidd el amúgy useful gyerek vagy egy 0-4-be. Legalább lesz az Irélnek egy blue buffja, nem? Szevasz Csongrád, 1000 éve? Hát több barátom, szerintem több mint 1000. De lehet a te számításaid a helyesek, én nem tudom. Hát az ezért a jumpot azt predikteltem, csak mondom. Szivireket, akiket kapok ma, azok viszont egész ügyesek amúgy. Az a helyzet. Ilyen 3? Hát welcome back amúgy Csongrád barátom. Viccelek az nem megy. What? Tudom, hogy Veigar az egy madman. Meg a Pali hülye teljesen. Ja, hát az painful. Sajnálom. Legjobb macis vagyok. Jaj.
Ebédelsz egy jó étvágyat főni. Csáv úgy érzik Veigar, mint hogyha egy Malphite lenne, vagy nem tudom. Hogy a sperma frontline azik Veigarra. Érlel civil. My sisters are gods of ice and salt and everwinter.